nem lehet számítani Magyar Péterre. Ebben, ha nem is belülről jön, nem tudom, de legalább a választói ebben a világban nyilván ott nyomják. Hát azért Orbán is azzal támadja, hogy Brüsszel Péter. Hát igen, nekem 100-szor inkább Brüsszel Péter, mint Putyin Viktor. Ha meg kell választani, akkor nem egy, akkor ez egyértelmű. Most az apropója a dolognak, ami miatt ez a